Hé, várj, hadd magyarázzam meg. Szóval... elmondanád, hogy mit kerestél a szekrényemben? Hát... ez eléggé hosszú sztori. Felidegesítettem valakit. Vajon miért nem lepődök meg ezen? Ugye nem mondd el, téged hogy is hívnak? Ó, majdnem el is felejtettem. A nevem Tato. Shit. El kell tüntetned innen. Most! Mi történt? Ő az. El kell bújjak. Sálózer. Connor. Csak nem megtartod a kis ajándékot, amit küldtünk neked. Tudosra gondolsz? Arra láttam futni. Ó. Ha. Most megvagy! Ez fájt. Na, ha eddig nem idegesítettük volna fel, most biztos meg akar minket ölni. Hát pedig egész vidámnak tűnik. Van egy kis gondunk. Hát nekünk végünk. Hát,